Időm nem volt, hogy megpaljam. Idegen földre siettem, mert hazámba nem érhettem. Idegen az én hazám, ez se jó Istenhez éneklem. Se jó Istenhez éneklem, és sok jó Megérkeztek, nem történt semmi baj, és én kívánom, hogy ez a két nap, amíg itt együtt leszünk, érezze jó mindenki magát. Kedves egészségünkre! És megérkeztek a hátsó csapatrészek. Itt van, nem mert soha József Attila idézett, igen. Szegény Tamás. Várjál, mert Zetalakát nézem, itt van. Itt a Bencéni László igazából.
lesz egy ilyen írott is, hogy ez hogy került ide a polgári kör révén. Egem, címere, ugye, pedig az etalak címerben, itt valami elnökül a Boros József urat és a kedves feleségét. Ő a hátukon. Köszönjük szépen, hogy jöttél. Akkor hallgassuk meg a Erzsike versét. Köszönjük szépen. Sík Sándor a Hargitán. Bolyongok a Hargita gerincén. Köröttem az élet, megint szép. Nevet rám a zöld hegykoszorú. Alszik bennem, ami szomorú. Állok, mint az Isten fenyője. Nem gondolok múltra, jövőre. Elcsituló kisgyermek szívemmel, békességet kötök a jelennel. Fejem felett sasmadár kerengél. Te madár, ha értem lejönnél, megtanítnál szárnyat bontani. Most kellene áment mondani. Akkor a kicsi unokámnak adnám át a szót. Aranyos Jermin, adjon az Isten! Adjon az Isten szebb világot, boldogságot! Adjon az Isten békességet, háborúknak versengéket! Adjon az Isten igazságot, tisztán lássuk a világot! Jövőképet, egészséget, összetartó magyar népet! Adjon az Isten ételt, italt, ami elég, ami kitart! A munkának becsületet, jó szándékhoz lendületet. Adjon az Isten szeretetet, s adjuk tovább, mikor lehet. Emeljük fel a világot, ha Isten ott te is látod. Felkérem, akkor Csápár Jantal barátomat ossza meg gondolatát velünk. Az egriek nevében, az itt jelenlévő 43 egri nevében, hogy nagyon szépen köszönjük azt a szeretetet, ahogyan fogadtak bennünket, ahogyan gondoskodnak rólunk, hiszen nem csak szállást kapunk, hanem ellátnak egy kis munícióval is. És például a mai nap során, amikor próbáltunk menni a Madarasi Hargitára, nem csak az 1600 méterig, hanem 1800 méterre a csúcsra is, hát ez egy komoly kihívás volt, de ők legalább annyira tudják, mint amit ma mi megértünk. Tehát fújt a szél, esett az eső, és jöttek 88 éves hölgy is van itt köztünk. 83 éves a másik, akik szintén jöttek velünk és fölmásztak az 1801 méteres magasságon. Tapsoljuk nagyon! Mi már akkor 2006-ban együtt emeltünk egy kopjafát, és nagyon szépen köszönöm ezt Attilának, hogy támogatta ezt az ügyet, megtalálta itt azokat az embereket, akik szintén odaálltak mellé, és külön szeretettel emiatt is köszöntöm Bencéti László, székelyudvarhelyi fafaragómester, aki elkészítette a kopjafát. Köszönöm szépen a figyelmüket, és akkor azzal zárnám ezt
ezt a kis beszédet, hogy először engedjék meg, hogy támogatói okiratot adjak át Karsai Angéla tanárnőnek, pedagógusnak, mert az EGRI csapat, az EGRI barátaim, akikkel itt vagyunk, eljöttünk, vállaltuk ezt a 4 éjszakás utat, hogy Zeta lakán 2 éjszaka és majd még Émesbükkön, és összegyűjtöttünk egy pénzt, amit most át szeretnék adni, gyere alelnök úr ide mellé, légy szíves, nálad van a készpénz, nálam az irat, ahogy az Etelaki Általános Iskola oktató nevelő munkájára fordítsa a tantestület, ezt a tantestület számára ajánlottuk föl, amit most nagy szeretettel adok át Angélának. Angéla, biztos, hogy jó helyet Köszönöm szépen, és Angéla, majd még kérem, hogy gyere ide, mert van egy díszoklevél is, amit itt emellett ezelőtt a nagy közösség előtt szeretnék átadni. 20 éves volt tavaly a polgári köri mozgalom, és az EGRI polgári kör is 20 éves volt, mert 2002-ben jött létre, és akkor rendeztünk egy nagyszabású megemlékezést. Volt az országban, mi voltunk, akik megemlékeztünk a polgári köri mozgalom 20 éves évfordulójáról. Meghívtuk Hende Csaba parlamenti alelnök urat is, aki minket segített. Én is elég sokat egyeztettem vele 2002-2003-ban, hogy mind tudjuk fölépíteni ezt a kis közösséget, ami egy nemzeti érzelmi emberekből áll elsősorban. Itt azért nem számít, nincsenek csak értékek ebben a közösségben, az Egyesületünk tagjaiban, nem érdekek mentén dolgozunk és tesszük a dolgunkat. És Angélái voltak szinte az első 2006-ban, amikor támogatták ezt az ügyet kedves férjével, Attilával, és mi ezt a munkát, ezt a szeretetet, hozzáállást és segítséget szeretnénk megköszönni, és egy ilyen díszoklevelét szeretnék átadni neki is. Orbán Viktor miniszterelnök úr is kapott egy ilyet, hiszen ő volt, aki életre hívta ezt a mozgalmat, és Hende Csaba is, aki segített Egerben, át is vette, és a miniszterelnök elhívta, átadta Orbán Viktornak, és ezt most nektek is szeretnék átadni egy példányt ebből. Még egyszer nagyon köszönjük! Meg jó egészségben, hogy még sok ilyen hasonló tettet és egyáltalán az oktató-nevelő munkát az iskolában jó egészségben tudja végezni. Attila, téged is kérlek, gyere ide, légy szíves. Neked is nagyon szépen köszönöm a munkádat, a segítségedet, a támogatást. Még annyit szeretnék közben mondani, hogy Megér Sándor László, polgármester úr 2004 és 2008 között ő volt a község polgármestere, amikor ezt a nemes tettet végeztettük Istenhez a körül. Az EGRI küldöttséget Isten hozott szép szülőfalunkban. Én az utolsó alkalommal, amikor Egerben voltam, akkor az állampolgársági esküt ott tettük le. 80 székely magyar emberrel, kicsitől nagyig, Gyergyő, Zetelaka és a környékünk. Hát csak arra tudok emlékezni a Petőfi szobornál, a Petőfi téren, amikor a kopjafa előtt elénekeltük a himnuszokat, amikor emlékeztünk a magyarság szép aprósodására, a Trianonra, ugye, hogy bizony összetartozunk. És azóta látom, hogy minden évben szép lassan jönnek a magyar testvérek, mennek a székely testvérek, bizony összetartozunk. Én nagyon örülök ennek a kapcsolatnak, adja jó Isten, hogy minden évben szeretettel fogadjanak titeket, szeretettel fogadjatok ti is minket, és ahogy szoktuk mondani, a vérvízzé nem válik, összetartozunk. A jó Isten éltesse mindnyájunkat.
Páli Törvénységedben vagy. Köszönjük szépen a lemondásra. Köszönjük. Bencédi László szobrász. Kérem szépen, Laci, gyere ide, vedd el. Nagyon szép kopjafát készítettél nekünk Egerben is, a Hargitáron is. Nagyon szépen köszönjük, és nem felejtjük, a neved már ott van. Gondoltunk, na, ezt én szeretném átadni. Igaz, hogy ez egy áfanyagok nem bó. Ez pálinka, mert nekünk bóti hiába. Köszönjük szépen, köszönjük. Ez egy helyben. Igen, hely. Így van. Nagyon szépen köszönöm még egyszer. Jó egészségügyet. Fogadja azt a szeretettel. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Tovább énekelműket, kis repertoárt készítünk önöknek. Köszönjük szépen a meghívást Torsát Csidának és Angélának és önöknek is, hogy figyelmükkel kísérnek minket. Csak egy pár szót magunkról, 12. éve, hogy alakultunk, ezelőtt 2 évvel ez alatti férfi kórus. Hát nyilván nem így szólt kezdetben, viszont a jó szándék, a tiszta lélek és az énekelni való vágy az, hogy énekeljünk tisztán és szépen, az vezérelt minket erre a szintre és erre a pontra, viszont ez nem az a szint, amit szeretnénk állni, hanem még mindig fejleszteni szeretnénk magunkat. És ezért örülünk, hogy meg is tapsolnak, hogyha tetszik is. Jó, tehát a következőkben fogunk énekelni egy pár, tehát a fő célunk a fenntartó dalok éneklése, megtanulása, régi nótáknak az üdésektől való átlevése, és próbáljuk ezt átadni a fiatal kornak. Hanyagoljuk, mondhatni, bár sokszor őket énekeljük. Nagyobb darabot
Remélem, mindenkinek jó egészséget! Köszönjük Jó lesz nekünk! És hát arra kérjük Szűz Máriát, hogy a magyarokra, mint a magyarok Istene vigyázzon és óvjon minket, és segítsen abban külhoni magyarokat és anyaországiakat rövid időn belül, minél előbb újra egyek lehessünk, egy határon belül élhessünk és üdvözölhessük egymást. Úgy, ahogy nekem tegnap Farkaslakán, már itt elmondtam egy pár embernek, hogy Farkaslakán a fiatal házaspárból, a fiatal ember, mikor megszólítottam őket, hogy érzik magukat. Ez a fiatal ember, láttam a szomorúságot a szemén, és azt mondta, hogy annyira szeretnék, és az hiányzik, hogy az anyaország és Erdély egy ország legyen. Ez fantasztikus volt hallani. Így másfél éves fiúcska volt ott velük, és a fiatal hölgy is bólogattak, és mondtam nekik, hogy tartsanak ki, és köszönjük azt, hogy itt őrzik magyarságukat, és gyermekeiket magyar iskolába járatják, és elmondtam nekik, hogy nem adjuk föl soha mi anyaországiak, mert tudjuk, hogy a történelem mulandó, 1000 évből 900 évig ez a terület Magyarország volt, bízunk benne, hogy ez majd még az igazság győzni fog és rendeződni fog. És utána elváltam tőlük, mert szaladtam buszhoz, szívesen beszélgettem volna. Csak azért mondtam el ezt, hogy lássa mindenki, hogy az itt élőknek fájdalmas, és nekik nagyon nehéz, és hogy a magyarságuk megélése, mennyi nehézségbe ütközik, de még mindig akarják, és mindig a magyarok a magyar nemzethez akarnak tartozni, és ez olyan nagyszerű dolog. Mert nem tudom, én vagy mások, ha mi kerültünk volna ide, ennyire ragaszkodnánk-e magyarságunkhoz, őseinkhez, múltunkhoz, hagyományainkhoz, mint ahogy ők ragaszkodnak. Az Intelem című verse, ahol minket figyelmeztetett magyarokat. Éljünk bárhol a világon, de különösen mi itt Kárpát-medencében élő magyarok, ne felejtsük el sohasem azt, hogy ő azt mondta, hogy soha ne feledd, testvéred minden magyar, bárhol is éljen. Én ezt kérem tőletek, hogy ezt a mentalitást, ezt a gondolkodást vigyük tovább, mint halálig, és olyan jó, hogy a Egri Végvár kezdeményezésére ennyien csatlakoztatok ehhez az úthoz, hiszen ez nem egy egyszerű kirándulás, hogy megnézzünk épületeket, megcsodálunk egy-két főteret, hanem itt, ahogy látjátok, személyes kapcsolatok is kialakulnak, akár a Deáki tanár úr mostani pár perces kis előadása, és holnap ennél sokkal továbbtartó, komoly előadása lesz a történelmünkről, ami igazából a magyarság történelme, amit hallani fogunk tőle, de akár amit tegnap élményként megéltünk este Zetalakán, ott a teremben, azok is olyanok, amelyek engem is váratlanul értek. Egy kellemes meglepetés volt a székelyektől, a székely testvéreinktől, hogy mozgósították a férfi kórust, egy nagyszerű előadást produkáltak, ott voltak a fiatal, autentikus székely népviseletbe öltözött fiatalok, az a 4 kislány és fiú, ezek 6. és 7. osztályos tanulók voltak. És milyen büszkék lehetünk, hogy itt a Filhonban vannak ilyen testvéreink, akik ilyen jól őrzik a hagyományokat, ezek a fiatalok őrzik a hagyományokat, és van 80 néptáncos ilyen Zetelakán. Nekem azt mesélték a vendéglátóim. Tehát ez nagyszerű arra gondolni, hogy igenis van jövője a magyarságnak, a életének itt külhoni területeken. Én
pedagógus, és még énekelek is közben. És itt ilyen tevékenykedünk a házban a 2007-től. Nagyon nagy szerencsénk volt a Teleki László Alapítvány segítségével, hogy akkor megsegített építsük egy házat, hova össze tudunk gyűlni, és az iskolán kívül akkor sok programokat szervezünk, itt járnak a gyermekek, és meg lehet látni az órarendet, és hogy az iskola után jönnek ide. Miért? Mert nem hagyjuk a hagyományunkat. Az iskolában tanulnak, beindult a 2000-től hivatalosan a magyar anyanyelvi oktatás. Hetente 3 órát engedtek, akkor most 4 órát, a többi tantár mind románul van, és kicsi ide annak és örvendünk, hogy legalább a gyermekeink tudnak írni, olvasni és magyarul, nem mindünk, hogy csak beszélgetni. És nagyon sok programot szervezünk, itten zenetábor, kézműves napok, népdalverseny, tánctalálkozó, és nagyon örülünk, hogy van hova. Már azelőtt és összegyűltünk, de hova? Házaknál. És tudják milyen, mikor esik az eső, tudják milyen, mikor hideg van, és egy ház kicsi volt, hogy mennyien voltunk mi. És hála jó Istennek, hogy megvan a magyar házunk, úgy díszítettük ki, mint nálunk itt Pusztinába, hogy mikor béje az ember hézánk, akkor érezze magát Pusztinában. Keservesen elsírodna, senki azt meg nem kocogna. Istenem, adj egy napot, szabadítsd bánatokat, hagyj miért bánat nélkül. Eszüvem vigasztalásra, hogy miért bánat nélkül. Eszüvem vigasztalásra. Nagy csuda, hogy még megőriztük a nyelvünket, és beszéljük a magyar nyelvet. És azért mondom, hogy öröm, hogy legalább ők tudnak írni, olvasni is, mert nálunk, ha otthon beszéltünk magyarul, ugye volt nyelvújítás, kazinci nálunk, ez, ha nem az iskolában volt, akkor mi az új szavakat nem volt honni megtanuljuk, és akkor úgy használtuk, hogy mondtuk románul, magyar ravaszakból. És azért egy kicsit keverék a nyelvünk, ilyen szempontból mondták sokan is, hogy Ilona, de mikor románul, mikor magyarul? Hát mondom, figyelj, megegyezünk-e? Az a lényeg. És nekünk itt szép, itt jó, itten születtünk, itt vannak a holtjaink, itt vannak a rokonjaink, én itt nem megyünk el, és annyi szerencse, hogy volt egy költő, Lakatos Demeter, Szamúfalvi az, és le is írta, szép a falu. Hallgassák! Én Barkas Marilina Marika vagyok, 17 éves, és el fogom szavalni Szép a falu. Szép a falu, írta Lakatos Demeter. Csangó költő verse. Szebb falu földön nem lehet, amit elhagytam éhon, ficfák alatt foly a szeret a virágos tájakon. Gyönyörű szép, télen, nyáron, falum, ahol születtem.
Nem felejtem minden áron, épp ahonnan elmentem. Falunknak halhatatlan képe mindig az eszembe áll, úgy, mint Csángország népe, vízmalom és pataknál. Nyáron a szép táblabuzák, mikor hintázza a szél, bonyhán a rikutusztozák, hol a madár csípe. Születeket nem felejtem, ott nálunk a faluba. Régi östélyedét mentem lányozni a fonoba. Máma, járom az országot, elbúcsúztam tőle elég. Ha feljárnám a világot, nem felejtem halálig. Szebb falu földön nem lehet, amit elhagytam én hon, hol foly Moldova is szeret a virágos tájokon. Most hallgassanak egy szép mesét. Melyiket fogod elmondani? Mi dolga van egy asszonynak? Csak az emberek dolgoznak, az asszonyok nem. Egyszer volt egy házas pár. Volt azoknak mindenik, amit csak kellett a boldogsághoz. Volt földjék, marháik, még kicsi fiacskáik is volt. És csak az volt a baj, hogy az asszonynak annyi becsületesen volt az embere előtt, amennyire kutya a farkán elvitt. Az ember minden nap ment a mezőre, s estig dolgozott. Az asszony oda-haza ellátta az életet. Mikor jött haza az ember, kész volt a jó vacsora. Tájfeles csirke, meleg málé. Akkor még kicsi borocska is került. Miután az ember jól evett, elkezdi mondani. Milyen jó az asszonyoknak. Nem dolgoznak semmit. Egész nap csak döglereznek. Az asszony nem mondott semmit, de a gondjával mondta, állj csak megtág annyi ember. Én egyszer tégedet úgy megtanítalak, hogy mi dolga van egy asszonynak, hogy sose felejted el. Az asszony bément a házba, s mit láss. A fő tiszta tárfel. A kenyár nincs meg dolgozva. A gyermekecskének a gúnyocskái nincsenek megmosva. Vacsora semmi, na csak megtág annyi ember. Oda ment az asszony a csebervízet, s lassan át az ember mosódik. Hamar megragadja a nyakás, beléteszi a viszolás. Mondja neki, még mondod-e, hogy nem dolgozok semmit? Még mondod-e, hogy döglerezem? Édes feleségem, csapjon el! Soha többet nem még mondom, hogy nem dolgozik semmit. Azóta úgy is volt. Az ember soha nem még mondta az asszonynak, hogy nem dolgozik semmit. És boldogan éltek, amíg meg nem haltak. Szépen kavarozik. Kavarozik. Ez egy régi hangszer itt Moldovában. Furúja, kaval, tilinkó, kobza, hedegű. Ezek a régi hangszerek itt Moldovában. És hallgassak.
említette a Rákóczi tábort. Várgozma, az a Rákóczi tábor a határon túl magyaroknak szól, és nemrég hazajött, de nagy érvényvel, és nagyon sok program van ott, nagyon sok, foglalkoznak a gyermekekkel, és megismerik egyik a másikat. Az annyira jó kapcsolat, leveleznek egymástól, aztán felnőnek még akkor is, hát egymást meglátogassák. Annyira jónak látom én ezt a Rákóczi tábort. A Jóisten adjon neked sok szeretetét és egészséget és sok sikert az életben, mert erre nagyon szükségünk vajon. Nünk itt Moldovában több mint 250 000-en vagyunk, de azok, akik még beszélik a magyar nyelvet valamilyen szinten, az utolsó felmérés után, a Táncos Vilmos felmérése után egy olyan 40 000-en vagyunk még. Hamarosan asszimilálódunk, nagyon hamarosan, de a szerencse a magyar anyanyelvi oktatásról, ha még fékeli, mert ezen keresztül nagyon sok programot szervezünk a gyermekeknek. Ezek azt mondják kendő, ennek mondjuk a ruha. És veres ruhát szeretünk, pedig van minden színből, de ha megyünk valahova, vagy a Csíksomlyói búcsúra, és a vereset tegyük fel. Tudják ezt sokan a Django-ban, ezek a pusztinaiak már hordanak mindig veresek. Ing, ha meg nagyon sok munka van vele, ma olyan mindegy goblen, úgy van barbar, akkor jön a karinca, és a karincát lekötik a bernécrel, a karinca pedig gyapjúból készül. Kilógni a pendelyt, szépen cifrán varják, csak ezért is, hogy hagyják ki a pendely alatt, és lássák, hogy milyen szép. Nyárban nálunk az öregasszonyok most is karincába járnak, és a mezőre is úgy mentek karincába. Jó, ez az innokló van alávaló, és amelyik hétköznapi, de mi tudjuk melyikek azok. Bence Antonia vagyok, 14 éves, és el fogom énekelni Magyarország az én haza. Magyarország az én hazám, nem német. Oda fájja gyenge szívem, míg élek. Magyarország az én hazám, nem német. Oda fájja gyenge szívem, míg élek. Vigyel, vigyel, kedves lovam hazámig, hogy ne fájjon gyenge szívem sokáig. Vigyel, vigyel, kedves lovam hazámig, hogy ne fájjon gyenge szívem sokáig. Hát mindenkinek, ugye, hát ott az ő világa, ott jó, ahol minden nap feljön a nap és leszentül, ott, hol a minden nap leszentül. Nekünk itt a hazánk, itt ilyen jó nekünk, úgy csináljuk, hogy jó legyen. Én úgy gondolom, hogy énekeljük el a himnuszunkat. Azért jöttünk, hogy ez a csapatnak a tagjai ezt egy küldetésnek és missziónak tekintik, Ilonka. Hogy érezzétek ti, hogy távol az anyaországtól, hogy sokat gondolunk rátok,
nem csak beszélünk arról, hogy összetartozunk, hanem szeretnénk ezt megerősíteni tettekkel is, a jelenlétünkkel is, hogy megölelhessünk benneteket, megfoghassuk a kezeteket, és együtt eltölthessünk pár órát. És hogy ne csak egy ölelés, egy készfogás legyen, hoztunk valami kis egri kis emléket is, illetve először talán a legfontosabb a számotokra az, hogy lesz egy kis pénzadomány is, amit ez a csapat összegyűjtött. És azt szeretném neked átadni nagy szeretettel a jelenlévők nevében, hogy használjátok. Kapunk helyet, már van mindig. Nagyon szépen köszönjük. Nagyon szépen. És hát jó egészséget kívánok nektek, a fiataloknak is. Továbbra is nagyon büszkék vagyunk rátok, hogy vállaljátok magyarságotokat és ragaszkodtok a magyarsághoz, hiszen nagyon szép dalokat, verset hallottunk, és a fiatal ember is csodálatosan játszott. És most hallgassuk meg Zalán zenekíséret nélkül elénekel nekünk egy ősi csángó népdalt, már csak azért is, hogy önök meggyőződhessenek arról, hogy nem esett messze az alma a fájától. Nem akarom vezérlovam legelni, részpatkóját haragosan zörgeti, visszatekint, visszanéz a pusztára, amott jönnek a szuronyok.
mert ezt, amit önök innen látnak, nem lehet látni az őrház tövéből sem, de még a templom sarkától sem. Azért csináltattam ide ezt a 4 lábú székelykaput fedéssel, asztallal, paddal, hogy aki ide kijön, üljön le és gyönyörködjön ebben a tájban, amit nem fognak öröksen soha elfelejteni ezt a látványt, amit itt most a szemük elé tárul. Ha abba az irányba vetnek egy pillantást, ott látják a Gyimesi szoros záródásának a V betű alakját. A két hegygerinc közötti rész olyan, mint egy V betű. Itt záródik tehát a Gyimesi szoros, de azt is mondhatom nyugodtan, hogy itt van vége Európának. Ezeken a hegyeken túl a Balkán világa kezdődik, más nép, más nyelv, más kultúra, más mentalitás. Ott egy falut látnak túlfelől, az már egy román falu. Palánkának hívják, mi magyarok adtuk ennek a községnek is a nevét. Ha mellé teszem ezeket a szavakat, hogy palánk, kerítés, határ, palánka, akkor ez is egyértelmű. A V betűnek a talapzatában íme, mint egy ékszer, ott áll az a kicsi bakterház, amiről meséltem önöknek, hogyan sikerült megmentenünk a pusztulástól. Egy vasúttörténeti múzeumot rendeztünk be benne. Van egy fanatikus, nyugdíjas vasutasunk, a Bilibók Ágasson-bátyám, aki egy életen át nagyon sok vasúti relikviát gyűjtött össze, és azoknak egy részét állították ki. Az a sötétzöld színben játszó hegyoldal, az már Románia. Ez a szép gyimesi zöld a történelmi Magyarországnak a része. U betű alakban visszatér, és ott azon a völgyön megy végig, még 3 magyar falu törel magához, Magyar Csügést, Gyepecét és Kósteleket. De ezt a 3 falut is, akár csak Gyimesbükköt, ahol most önök vannak, leszakították erről a gyönyörű etnikai és tájegységről, és egy teljesen román megyéhez, Bákó megyéhez csatolták. Mondanom sem kell, hogy azzal a céllal, hogy minél hamarabb beolvasszák a gyenge magyarságtudattal rendelkező gyimesbükki csángókat a nagy román tengerbe. Hát ennek próbáltunk gátat vetni sok mindennel. Ugye 2 dolog, 2 megtartó erő van, a templom és az iskola. A hit és a tanulás, a magyar anyanyelven való oktatás. Ezért harcoltunk, hogy ez megmaradhasson, és ennek köszönhetően magyarok még a gyimesbükkiek. Mert olyan papjaink voltak, amikor a diktatúra legkeményebb éveiben, 35 éven át román nyelven kellett tanítani az iskolában óvodáskortól, akkor a pap a templomban tanította a betűvetésre a gyermekeket. Ennek köszönhetően úgy, ahogy többé-kevésbé vállalják magyarságukat, nem mindnyájan, de 52%-a a községnek igen. Mondtam ma már egyszer önöknek. Ha ebbe az irányba vetünk egy pillantást, itt látjuk azt a kicsi templomocskát, amiről meséltem önöknek. Ez a Gyimes völgyének, a 3 gyimesvölgyi községnek az első temploma volt, 1782-ben épült. Hát mondtam, hogy zsindelyel volt fedve valamikor, és hát megmentettük ezt is a pusztulástól, újra fettük, villanyt vezettünk ki. Él ez a kicsi kápolna most is. Éppen most volt a mise, most mentek el a hívek és a pap, aki szentmisét tartottak. A templom nyitva van, be lehet menni. Nem számít, hogy önök milyen felekezethez tartoznak, nem is érdekel az engem. Mindnyájan magyarok vagyunk, felemelő érzés azzal a tudattal bemenni, hogy a történelmi Magyarország legkeletibb kicsi templomában vagyunk. Ne válasszon már bennünket egymástól még a felekezeti hovatartozás is. Ha a templomtól jobbra néznek, ott is látnak valamilyen rommaradványokat konzerválva. Valamikor itt állt az egykori karanténnak vagy vesztegzárnak az épülete. Itt szállásolták el azokat, akik egyik országból mentek át a másikba. Az 1700-as évekről beszélünk, ugye, akkor létezett kolera, létezett pest is. Tehát ideig, óráig megfigyelés alatt tartották azokat, akik mentek át egyik országból a másikba, örménykereskedők, zsidókereskedők és mások, akik ugye átjártak egyik országból a másikba. Akik itt voltak, azok unalmukban a templom hátsó oldalán osontak, az északi oldalához, és milyenek vagyunk mi emberek, nézzék meg azt a padot, és a keze ott van rajta. Valami nyomot akarunk hagyni magunk után. Oda belevéste valaki a nevét ebbe a padba, és Dodó, és kicsoda, Zoli és Noló. Ugye? Na, ezek az itt elszállásolt, karanténban lévő emberek,
templom északi oldalába belevésték valamilyen eszközzel az évszámot, a nevüket, és egy-két mondat kíséretében el lehet a templom északi oldalán olvasni, mert mi konzerváltuk ezeket a feliratokat. Melyik a legrégi? Kérem? Melyik a legrégi? A legrégibb ilyen? Felirat, melyik a legrégi? 1700-as évekből vannak feliratok, 1800-ból több is. Több felirat van, nézzék meg majd, akiket érdekel. És hogyha ide vetnek egy pillantást, itt látják az élet, a hit és a nemzet kapuját. Azzal a kopjafa sorral, amelyekről meséltem önöknek, azokkal a szent szavakkal, a kopjafákon, amelyekből jó néhányat felsoroltam. Önök, ha tehetik, sétáljanak végig itt, minél magasabbra emelkednek, annál gyönyörűbb látványban részünk. Az utolsó kopjafa, egy géppuska fészekben áll. És itt kell megemlítenem önöknek Seblő Ödönnek a nevét, annak a fiatal Ludovika Akadémiát végzett katonatisztnek a nevét, aki a második világháború végén, 1944-ben védte a Gyimesi szorost az itt betörni akaró románok és oroszok ellen, olyan hősiesen, hogy itt egy orosz és egy román nem tudott bejönni. Hullahegyek voltak, meg kellett kerüljék ezeket a hegyeket, csak 15 km távolságra innen Gyimes felsorokon tudták a románok átlépni a magyar határt, bekerítették Sebeödönt is. De ő kitört a gyűrűből, és itt a hegyeken át egészen Németországig vezette a katonáit, és ott amerikai fogságba juttatva, megmentve őket a biztos haláltól. Írt egy könyvet is erről, amelynek az a címe, hogy a halálra ítélt zászlóalj, Gyimesi szoros, 1944. Különben, hogy önök be tudják azonosítani, hogy ki ez a Sebeödön. Annak a Sebő Ferencnek az édesapja, aki Magyarországon híres népzenész. A Duna Televízió felszállott a fáva zsűriének az elnöke. Egy aranyember. Nem tudom, észrevették-e önök, hogy a panzión területén állítottam egy bronzszobrot az édesapja emlékére, Sebeödönnek az emlékére. Az avató ünnepségre meghívtam őt is, itt volt, és nagyon szépen mesélt az édesapjáról, emlékezett rá. Megfog vala apum, sokszor kezemtől, mutassa valahol a napülászetől. Mondja vala. Gyermek, látod? Ott, néni, messze otthona, le vagyok most. Ott, néni. Ott van egy nagy szép ország. Tudd meg te is. Meggyártott a világot, ha legyék rész. Én elmegyek most, vén vagyok, nem arra. Ne felejtsd el, én tanítlak csak jóra. De hát meghalt, akkor is mondta halálnál. Mit mondtam életemben, ne felejtsd el. Rittert mondta bácsi nekem örökké, mintha most is látom, mint fújnak könnyei. Mondta nekem, én nem tudtam mostani. Elég, hogy az ő tőzem most belünk ég. Nem felejtem el sohasem apumat. Kicsikedet voltam neked, mit mondott. Ott van a mi országunk, tudd meg jól, ott, hol a nap minden este lesz. Kedves tanár úr! Hát amit tőled hallottunk, amit itt látunk, több évtizedes munkádnak az eredménye az valami csodálatos. Nagyon szépen köszönjük ezt neked magyar emberként is, az anyaországiak nevében is, akik nincsenek most itt velünk, de el fogjuk mondani a szomszédoknak, rokonoknak, barátoknak, hogy milyen embert ismertünk meg benned. Kívánok neked nagyon jó erős egészséget, a Jóisten vigyázzon rád, Jóisten áldását, tartson meg téged sokáig itt köztünk erőben, egészségben, mert ilyen emberre szükségünk van, szüksége van a nemzetnek. És engedd meg, hogy átadjam az Egri Végvárnak a lobogóját, ez az Egri Végvár Polgári Körök Egyesületének a zászlaja, fogad tőlünk szeretettel, és egy kis egri energiaitalt is ezt fogyaszd el egészséggel. Köszönöm szépen. Drága. Köszönjük ezt a szeretetet, ezt a vendéglátást, amit kaptunk tőle. Hát, én is köszönöm önöknek, hogy együtt lehettünk ezekben a napokban. Vigyázzol rá, jó egészséget neked, jó egészséget, szeretettel.